Feladat meg van adva, hogy hozzon nekünk pincéreket, és legyen castingolás. Én szerintem ebben többet vártam tőle, és nem csak 2 embert. Az kevés. Melyiket választod egyelőre a 2 között, mert más pincérünk nincsen? És miért? Erre azt mondom neked, hogy az első. Igen. Te azt gondolod, hogy az első. Elsőből legyen az első. Vagyis a Gábor. Így van. Akkor Viktor, találjunk ki gyorsan egy pár dolgot, amit ebben a konyhában lehet csinálni. Le kell írni ezt az étlapot. Figyelj, ha holnapra nem jön az áru, olyan mérges leszek veled Alpár, mint soha senkivel az életemben. Innentől kezdve a te dolgod az, hogy legyen itt minden precízen és pontosan, mert ha nem, akkor nem tudjuk feldolgozni és nem tudjuk megmutatni azt, hogy mi mit képzelünk el, mint magyar bistró itt a bistróba. Írjátok le az étlapot, írjátok le, hogy milyen alapanyagok kellenek, nem sokára jön a grafikus, és innentől kezdve nekem is vele kell tárgyalnom arra, hogy az étlapot így megtervezzük vele együtt. Nem, azt az legyen meglepi arra, hogy legyen benne egy kis kreativitás. Giannitól szeretettel, Alpár. Na, Roland, itt az étlap. Nagyon egyszerű. Annyit szeretnék, hogy Provence stílusban csináljál nekem étlapot. Az azt jelenti röviden, hogy a borlapot külön fogod most csinálni. Mondok egy ötletet, ami eszembe jutott. Lehet, tudod, ezeket a ajándékzacskókat. Ugyanúgy megcsinálni a borlapot, hogy így viszi az ember, hogy össze van kötve, le van zárva az eleje, és így lehet ez asztalhoz vinni, mint a ilyen bor. Oké, én odaadom az étlapot, ne felejtsd el, hogy benne a csigát azt csak neked írtam, hogy ne légy lassú, mert nekünk holnap utára kell, vagyis a nagy nyitóra, jó? Mindenképpen meg lesz. Köszönöm szépen, csiga lépcső. Vigyázz magadra, Rolandkám, jó munkát neked! Köszi. Figyelj, ez nem 20 éves étterem? Hát akkor innentől kezdve biztos találok valamit a kertbe, ami lehet, hogy pont. Ez a polcrendszerhez is lehet. Na, akkor megyek egy kört, jó? Lehet, hogy a kertben találunk valamit, ami éppen erre a felújításra szükséges. Rendben. Jössz te is? Gyere, vegyél egy kabátot, vegyél. 200 forintért odaadom a Jackie-nek. Semmi, sem egy, gyere. Méltán jó szű vagy. Jó, gyere, vedd a kabátot, gyere. Éljen az újrahasznosítás, éljen a környezetvédelem. Gianni új szlogenje, aki keres, az talál. Legújabb módszere pedig a guberálás. No, nézzétek meg ezt! Ezt nem használjuk, és a bejáratnál nem bent térnek, kinte. Szerintem egy nagyon jó virágtartó lehet. Igen. Ide ráraksz nekem egy nagy növényt, valamit, amit akarsz. Nézd meg azt is kintre, látod? Átfessük a nagy, mit tudom én, ez mi? Ez egy üst volt. Köszönöm szépen, nem tudtam magyarul, 5 pont neked. Ezt szépen kitakarítjuk, bele egy növényt szeretnék, jó? Jó. De várjál, mert nézd meg a Vikinek mit szerzek. Szerintem a benti térnek vannak olyan dolgok, amire szükségünk lesz. Erre a gerendákra. Ezt nem tudom, hogy miről van szó, de van egy kéne megmutatni. Várjál csak, láttam még egy dolgot, gyerekek. Szíveles tégla. Csodálatos szocialista tégla, nagyon jó. Tökéletes. Oké, ezek is lehetnek, abszolút beleférnek abban a jellegű étteremben, Provence stílusú lesz, bistróra fogjuk átalakítani a jó kis éttermet, jó? Oké? Akkor menjünk be, mert Vikinek el is kell mondjam azt, hogy mit találtam neki. Ne neves, te bent a melegben, kint a hidegben, de azért találtam. Pókó. De azért találtam neked valamit, képzeld el, kint vannak gerendák, és ilyen címmel rendelkező téglák. Címeres téglák? Igen, amit szükséged lehet végül is a berendezéshez, meg bornatóhoz, meg arra, meg amarra. Megcsináljuk azt, amit az előbb néztünk? Aha, szerintem igen. Jó. Oké. Keszi, megyek dolgozni. Mivel ebben az étteremben nem volt működő konyha, sőt, szerintem az utolsó napig szakácsot sem láttunk, semmiféle konyhai személyzetet, Gianni egész végig a nyakamon lógott, és éjjel-nappal ott a lelkes amatőr lakberendezéshez tartozó ötleteit, de megállapodtunk, hogy legközelebb én megyek a konyhába. Az átalakítás után itt is grandiózus nyitóparti várja a sztárzsűrit és az új vendégeket, legalábbis a tervek szerint. De vajon a csapatnak sikerül-e időre végeznie? Alpár, te vagy a hibás ezzel, hogy most kell ezt az egészet csinálni. Én nem mondom azt, amit te szoktál az embereknek. Az Alpárnak kéne ezt csinálni, nincsen normális óta. Gyere, most kikapsz, gyere. Hallottam.
hiszem, hogy elkezdhetsz lassan pakolni. Figyelj csak, tehát az étterem az elég gáz. Ugye azért mit lehet ebből a konyhából kihozni, az eléggé nehéz. Itt egy kórházat akarsz építeni? Nem kórházat, de egy elegáns étterem. Figyelj, ha holnapra nem jön az áru, olyan mérges leszek veled Alpár, mint soha senkivel az életembe. Oda, beleje neki, hadd érezze a törődést. Ezt már mondtátok, ezt a teljes bárányt. Ez azt jelenti, hogy ő csak szokód. Gyere, most kikapsz, gyere! Hallottam. És ahogy elszakadt, a pillanatban le is vágta. Jézusom, te! Ha így szépen, hát senki nem fog bejönni. Készül a design. Nem árt igyekezni, mert a Jakubcsek görög Rákóczi trió a nyitóbulin pontosan itt lesz, és ezúttal is pazar kiszolgálást várnak Giannitól. Megmutatom neked az embereket, meg a konyhát. Sziasztok! Szia! Szia, Ruplán! Szegálmikkel, nagyon Csabi. Akkor magadok és én megyek dolgozni. Remek, köszi! Sziasztok! Jó, hát akkor először körülnézünk a konyhában, és akkor meglátjuk, hogy hogy kezdjük el a dolgot. Jó, rendben. Hát itt van egy gyenge láncnyomátom. Igen. Megpróbálunk akkor valami olyasmit kitalálni. Egyrészt, hogy olyan étlet legyen, amit innen ki tudtak adni. Felváltva, tehát egyszerre csak egy szakács közben, igaz? Így van. Jó, akkor viszont olyan ételt csinálunk. Mikor az étlapot elkezdtem átgondolni, írni, megpróbálni kitalálni, hogy ehhez a környékhez, ehhez a stílusú étteremhez mi igazán illik, akkor nem vettem számításba mondjuk a Karancstűzhelyt például. Tehát utána változtatni kellett elég sok mindent. Kitaláljuk az ételeket, akkor Csaba kijössz velem a piacra, és Nacho szerintem egy ilyen erős nagy takarítás. Igen. De forró vagy. Nagyon jó. Jó, tökéletes. Jó, akkor ebből 2 párat kérnék. Figyelek! Jaj, a kis sunyi, a kis sunyi! Én nem is Ülyi vagyok. Sanyi! Ez azt, hogy meg kellett volna rég csinálni, és nem szegény lecsónak neked, papa. A leveleket egyébként le tudjuk leszedni, az ellennek a leveleit, megsütni olajban, ez néhány pillanat, és akkor ropogós, friss ízés, ez gyakorlatilag ennyi a díszítés. Így van. Nagyon jó, nézd meg! Ennek már van illata, ugyanígy az etternél, de az összesnél, hogyha nincs illata, akkor az egész egy kényszerérlelt dolog. Igen, ez feltett kellemes. És puha is éppen eléggé. Alpár kétségkívül dolgozik, látszólag hihetetlen tempóban. Kérdés, hogy mi az egyszerűbb? Kitakarítani a konyhát, vagy felrobbantani? De ha a konyha nem is, Viktor biztosan felrobban majd az idegtől, ha nem lesz tisztaság, mire visszaér. Halli, sziasztok! Sziasztok! Várjál, most törlöm az asztalt. Te figyelj! Alpár azon kívül, hogy inget váltott? Valamit még? Félig meg itt helyreraknak a grillapot. Az a helyzet, hogy el kéne kezdenünk nagyon gyorsan főzni. Mert várjál, hol 10 pakoljuk perc. egyáltalán? Ugye 10 perc, max. 1 óra és végeztünk. Na jó. Azt